Abszolút meggyőző, az biztos, tehát fél óra után nem csak hogy a karizmokat, de olyan törzsizom munkát végeztünk, hogy azt abszolút lehetett érezni, és hát reméljük nagyon jól bele lehet integrálni, akár a személyedzésben, akár csak a sima fitness termi edzésbe, illetve köredzések, ez fantasztikus eszköz lesz, ez biztosan. Általában izoláltan dolgozzuk meg az egész testünket, és ez egy felüdülés, hogy tényleg egy fél órás edzéssel meg tudtuk mozgatni az egész testünket tulajdonképpen. Mind kardió, mind izommunka abszolút kielégítő volt.